Erdélyben, Tordaturban, hogy hogyan is bántak velük, milyen nehéz volt abban az időben. In America, it sometimes was difficult, but nothing like here in Transylvania. Amerikában volt úgy, hogy sokszor nehéz volt, de távolról sem annyira nehéz, mint itt Erdélyben. That is why, at least for me, our connection with each other, your church and ours, is very important. Éppen ezért legalábbis számomra ez a kapcsolat a két egyház között, a ti és a mi egyházunk között olyan nagyon fontos nekem. When Unitarianism spread to other places in the world, it forgot its roots as it became the different branches and leaves of this faith. And this is a wonderful, beautiful thing. But the roots are what keep these alive. That is all of you here. Amikor az unitarizmus elterjed szerte a világon, a gyökereket elfelejtik, és különböző ágazatok jönnek létre ennek a hitnek. Ez gyönyörű, nagyon szép. De a gyökerek azok végül is, amelyek ezt életben tartják, és ezek vagytok ti. Another example of what I'm trying to say, I am a musician. Azt mondja, hogy egy másik példa, amit akarok mondani, ő egy zenész, és most mondtam, hogy ezt nem is tudtam. I play guitar. Gitárra játszik. It was hard, though, to have to learn the basic ideas, learning notes, scales, and chords, and practice them over and over. Nehéz volt megtanulni az alapelméletet, megtanulni a hangjegyeket, a skálákat, az akkordokat, és azokat újra és újra gyakorolni. No, I wanted to skip all that. I wanted to play like Django Reinhardt or Jimi Hendrix right away. Nem. Át akartam ugrani mindezeken, és úgy akartam egyből játszani, mint Django Reinhardt és Jimi Hendrix. I think that many Unitarians are like that. Azt hiszem, hogy sok unitárius hasonló ehhez. Maybe it is not important or necessary to worship or to live out our beliefs as Unitarians, but I believe we become even stronger in our faith when we know when and how it started and all of the changes this faith has and continues to go through. Talán nem olyan nagyon fontos és nem is szükséges, hogy imádkozzunk és megéljük hitünket, mint unitáriusok. De hiszem mégis, hogy hitben jobban erősödünk, ha tudjuk, hogy mikor és hogyan kezdődött, és tudjuk mindazokat a változásokat, amelyeken keresztül ment ez a vallás, és még mindig változásban van. Many changes have happened since our religious faith left here, left Transylvania. But this faith continued to stay very Christian as it spread west through Europe, England, and into America. Sok minden történt, amióta elkezdődött a vallásszabadság itt Erdélyben. Ez a hit keresztény hit maradt, ahogyan nyugat felé Európa, Anglia és Amerika fele terjedt. And then people began to think more about Christianity, maybe too much. És ezután az emberek a kereszténységről kezdtek elmélkedni, sőt, talán túlságosan is. Did Christianity make sense in the New World? So began the changes in American Unitarianism. Volt-e értelme a kereszténységnek ebben az új világban? És így kezdődött a változás az amerikai unitarizmus hitben, vallásban. Many held on to God for a while, but people became more worried. Did I already say that? Yeah. Many people held on to God for a while, but people became more worried about how humans were living, their conditions, getting along with each other. They seemed to absorb God within them
and did the work that maybe God wanted, but they let go of him. Sokan az elején Istenbe kapaszkodtak, sokáig, de az emberek érdeklődése, aggodalma az lett, hogy hogyan él az emberiség, hogyan egyezik embertársával. Úgy tűnt, hogy magukba szívják az Istent, hogy meghozza a gyümölcsöt, amit talán maga Isten is akart, de aztán elengedték Istent. These Unitarians worked to help the poor, the slaves, and help continue the freedom to worship the way that each person wanted to. They did many good things. Ezek az unitáriusok azon munkálkodtak, hogy segítsék a szegényeket, a rabszolgákat, és a vallásszabadságért harcoltak mindenképpen, hogy mindenki úgy imádkozzon Istenhez, ahogyan ő neki megfelel tetszik. Nagyon sok jó dolgot cselekedtek. They still gather, and like they still do today, to worship. But like many people today, the question is what to do. What do they worship? Who do they worship? Or what do they look for help? When they are sad or happy, or a loved one is sick or has died. Egybegyűltek, ahogy manapság is egybegyűlnek és imádkoznak. De a kérdés úgy tevődik fel, hogy miért, kiért imádkozzanak. Kihez vagy mihez forduljanak segítségért, amikor szomorúak vagy boldogak, vagy amikor szeretteik közül valaki beteg, vagy éppen meghalt. What does it mean for us to pray, and to whom we wonder sometimes, at least in our country, do they pray? American Unitarians, even those who are still Christian, perhaps it is like this around the world, have spent so much time thinking about what worship and prayer mean instead of just letting faith happen. Mit jelent imádkozni? És kihez imádkozzanak? Az amerikai unitáriusok azok is, akik még mindig keresztények, és talán ez így van az egész világon, túl sok időt töltöttek el azzal, hogy mit is jelent tisztelni, imádni Istent, ahelyett, hogy hagyták volna megélni hitüket. Too many people worry about things like, am I holding my hands just right? Should I be kneeling? Should I be sitting down? Do I keep my head down or turn my face up? What should I say? Do I keep my eyes closed? Do I keep my eyes open? And we're almost finished. Sokan azért aggodalmaskodnak például, hogy jól fogom-e össze a kezem imádkozás közben, hogy térdelnem kellene-e, vagy ülnöm, hogy lesütött fejjel, vagy felemelt tekintettel kell lennem. Mit mondjak, hogy becsukva, vagy nyitott szemmel legyek. Maybe I exaggerate or make a little joke of it, but it is like that for many of us. As a minister, I preach from many sources, books like the Bible and others, newspapers, conversations, the news, many sacred books, even the Bible. Talán kicsit eltúlzom a dolgokat, vagy mondhatni inkább viccelek, de sokunk számára így van ez. Mint lelkész, több forrásból prédikálok. Könyvekből, mint a Biblia is, újságokból, vagy éppen beszélgetősből, és sok más szent könyvből is, akár a Biblia. I worry sometimes if religion, or many, from all types of religion, is no longer important. Aggódva tűnődöm el azon sokszor, hogy sokak számára a vallás, és bármilyen felekezetről legyen a szó, többé már, mintha nem lenne már olyan fontos. When Unitarians in America or anywhere do the work of their faith, most directed at helping people and making sure everyone is equal, rich or poor, different cultures, black, white, Hispanic.
Amikor az amerikai unitáriusok, vagy bárhol máshol megélik hitüket, főképpen azon vannak, hogy segítsék az embereket, és egyenlőségre törekednek, hogy szegény, gazdag, különböző kultúrákban, tehát hogy fekete, fehérbőrű és más dolgokban. They must make sure that their religious faith and beliefs are not forgotten. They must remember, all of us Unitarians in America or here in Transylvania, that we are a religious people. Gondoskodnak arról, tehát, hogy az unitárius vallásuk miközben ezeket megteszik, tehát segítve a szegényeket, gondoskodnak arról, hogy az unitárius vallásuk, hitük ne legyen elfeledve. Tudniuk kell, hogy mi mindannyian amerikai, erdélyi unitáriusok, de vallásos, mindenképpen vallásos emberek vagyunk. And because we are a religious people, we should remember that we do show other people who we are and what we believe. Not just that God is one, but God works through all of us. És mivel vallásos emberek vagyunk, tudatában kell lennünk annak, hogy amit cselekszünk, amit teszünk, azáltal megmutatjuk másoknak azt, hogy kik vagyunk, és hogy mit hiszünk. Nem csak azt, hogy egy az Isten, hanem azt is, hogy Isten mindannyiunkban munkálkodik. So this is why this journey that all of us have taken here is so important. It gives me, at least, the gift of learning again where my religious faith was born and what I have a responsibility to think about and to strengthen my religious values and beliefs, the way I am to live. Ezért olyan fontos mindannyiunk számára, akik idejöttünk, ez a kirándulás. Legalábbis nekem megadja számomra az újratanulás ajándékát, a tudatosítás lehetőségét, azt, hogy hol született az én vallásos meggyőződésem, hitem, és felelős vagyok ezen elgondolkodni, és meg kell erősítenem a vallásos értékeimet, meggyőződéseimet. Perhaps I think about this too much instead of trusting that my faith will guide me. But I want to say something especially to the children. You are the future of having the responsibility to make sure that you can believe what you want when you want, not with someone telling you how you have to practice your faith, your religion. És talán túl sokat gondolkodom róla, ahelyett, hogy bíznék a saját hitemben, mely vezetni fog engem. És ti, fiatalok, ti vagytok a jövő, és tudnotok kell azt, hogy hinnetek kell abban, amit ti hisztek, és nem megvárni azt, hogy valaki megmondja nektek, hogy miben higgyetek, és hogyan. More important than anything is that all of us, have made a connection with you, our brothers and sisters in Unitarianism. Her English is better. Much better. God is one. We are one. Together. És a lehető legfontosabb mindenek felett, hogy nekem mindannyiunknak egy kapcsolatunkban veletek, testvéreink az unitarizmusban. Egy az Isten, mondja God is one in, say it again. I'm finished now. God is one, we are one, together. Tehát egy az Isten, mi egyek vagyunk, együtt. Egyek. Amen.